Újraindult a szülészet nőgyógyászati fekvőbeteg ellátás a Keszthelyi Kórházban. A Keszthelyi Kórház még április 16-án jelentette be, hogy orvoshiány miatt átmenetileg szüneteltetni kényszerültek az ellátást. Mivel a kórház nem városi fenntartású, a városvezetés az egészségügy szakmai irányítóinál szorgalmazta erősen, hogy az ellátás mihamarabb újraindulhasson. A lobby eredményesnek bizonyult. A kórház május 6-ára ígérte az ellátás újraindítását. Manninger Jenő polgármester bejelentette, hogy az egészségügyi szolgáltatást ismét igénybe vehetik a keszthelyiek, és júniusban várhatóan a hétvégi gyermekorvosi ügyelet is újra elérhető lesz Keszthelyen. A mai napon, ugye, ahogy bejelentették, a szülészet és a nőgyógyászat újraindult, és hosszabb távú szerződések alapján folyamatosan biztosítják az ellátást. Ez jó hír, hiszen voltak bizonytalanságok, én egészen biztos vagyok benne, hogy ez hosszú távra meg lesz oldva. És azért hozzátennék még egy jó hírt, mert volt egy kisebb probléma is azért a hétvégi gyermekügyeletekkel kapcsolatban. Ott is megbízható információnk van arról, hiszen már szervezik a júniusi keszthelyi ügyeleteket, hogy Keszthelyen hétvégén lesz gyermekorvosi ügyelet is. Nagyon remélem, és mindent megteszünk azért, hogy ezek az orvoshiányból eredő problémák megoldódjanak, és a város abban tud például ezt hozzátenni, hogy mi felajánlottuk, hogy szolgálati lakást biztosítunk mindazoknak, akik egy ilyen hiány szakmában jönnek ide dolgozni.